Tchau, Csestohvai Fekete Madonna. a nálunk egy képed előtt. Nagy örömmel jöttünk el, különös szeretettel veszünk körül, mi magyar zarándokok is, az egész Kárpát medencéből. Ebben a jubileumi esztendőben, mint a remény zarándokai vagyunk itt nálad, aki számunkra Ferenc pápa szerint a reménység anyja vagy. Szeretnénk Istenben vetett erős reménnyel járni életünk útját, hogy biztonsággal juthassunk el, ahová Szent Fiaddal, Jézus Krisztussal hazavársz bennünket az égi hazába. Czarna Madonna z Częstochowy, ze wzruszeniem stoimy przed Twoim cudownym obrazem. My pielgrzymi węgierscy z całej Niecki Karpat z wielką radością przybywamy do Ciebie i otaczamy Cię szczególną miłością. W tym jubileuszowym roku jesteśmy u Ciebie jako pielgrzymi nadziei, bo Ty według papieża Franciszka jesteś matką nadziei. Pragniemy kroczyć drogą naszego życia z mocną nadzieją złożoną w Bogu. Kroczyć tak, byśmy bezpiecznie dotarli tam, gdzie czekasz na nas ze Swym świętym synem, Jezusem Chrystusem w niebieskiej ojczyźnie. Syzonian, oj ojciec cygrygium, minto noreminire, lewe góre, minto mint minden nopi betywy, folotkenire. vagy mint a szomjatoltó folyadékra. Emberi életünk mozgató rugója és fenntartója a remény. Addig van ugyanis élet bennünk, amíg van reményünk. Amikor az ember feladja a reményt, akkor vele együtt mindent felad. Feladja feladatainak teljesítését, Felidja kuzdalmie, szybciej jak najlepsze, i tkwią w tym, że nie będziecie mieli Matko Najświętsza, potrzebujemy nadziei tak bardzo, jak potrzebujemy powietrza do życia, jak potrzebujemy codziennego kęsa chleba lub napoju, który ugasi pra, nasze pragnienie. Nadzieja jest siłą napędową i podtrzymującą nasze ludzkie życie. Mamy w sobie życie właściwie tak długo, jak długo mamy nadzieję. Kiedy człowiek porzuca nadzieję, porzuca z nią wszystko. Rezygnuje z wypełniania swych zadań, rezygnuje ze zmagań, a nawet rezygnuje ze swojego życia. W ten sposób wielu ludzi dochodzi do samounicestwienia. Szűzanyánk, tudjuk a remény nem más, mint bízalom valamiben vagy valakiben. Bízalom abban, hogy valaki vagy valami meg tud segíteni, ki tud a bajból húzni, megoldást tud adni. Ilyenkor az ember ösztönszerűen sok mindenben próbál kapaszkodni, azonban nem mindegy, hogy miben vagy kiben remél. Jeremiás próféta, aki nagyon sok megpróbáltatáson ment át a babiloni fogság idején, átkozottnak nevezi azokat az embereket, akik emberekben bíznak. Áldottaknak mondja azokat, akik Istenbe vetik bízalmukat. Az ilyen embereket olyan fához hasonlítja, Akiket a folyó mellé ültettek, Így nem kell félnie, ha a hőség, lombja, mindig zöldlni fog. nem kell aggódnia, mert akkor is gümölt tud teremni. Nadzieja to nic innego, jak zaufanie, do czegoś, do kogoś. Zaufanie, że ktoś lub coś może mi pomóc. Może wyciągnąć. Z kłopotów może dać rozwiązanie. Instynktownie wtedy człowiek próbuje opierać się na wielu różnych rzeczach, ale nie jest wszystko jedno, w czym lub w kim pokłada nadzieję. Prorok Jeremiasz, który przeszedł wiele prób podczas niewoli babilońskiej, nazywa przeklętymi ludzi, którzy ufają ludziom. Błogosławionymi nazywa tych, którzy pokładają ufność w Bogu. Porównuje takich ludzi do drzewa zasadzonego nad rzeką, które nie musi się obawiać, gdy nadejdzie upał. Jego liście zawsze będą zielone. Nie musi się też martwić w czasie suszy, ponieważ nadal może przynosić owoce. Izajasz profeta, idź, mondia, akik az urbam biznak, ujeryre kopnak, sarnro kelnek, futnak, de nem fárodnak ki, járnak, kelnek, de nem lankadnak el. A Zoltáros is hasonlóképpen nyilatkozik. aki az urban bízik, olyan, mint a Sionheď, meg nem mówi, ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Psalmista podobnie stwierdza. Ci, którzy ufają Panu, są jak góra syjon, co się nie porusza, ale trwa na wieki. Syzaniank, remieńségünk, ania. Ojan időket élünk, amelben nag sykségünk van a reményre. Damok les kardziaként, ot lebek felettünk, a sok megpróbáltatás. aggodalmaskodás, félelem a mindennapi megélhetőségért, a gonosz emberek rossz indulata miatt, a népek gyűlölködéséért, a betegségekért, a háborúk veszedelmeiért. Mi azonban szeretnénk úgy szembenézni mindezekkel, mint Szent Pál, aki így val a korintusiakhoz írt levelében, minden felül szorongatnak, de össze nem törnek, kétségbe nem esünk. Ezért kérünk, segíts bennünket, hogy a remény zarándokaiként tudjuk járni életünk útját, és majd reményünk beteljesedésének örvendhessünk, Wele to i ocioch, Amen. Matko Boża, Matko naszej nadziei, żyjemy w czasach, w których bardzo potrzebujemy nadziei. Potrzebujemy nadziei pośród wielu prób, niepokojów, lęków o nasze codzienne przetrwanie, wobec ludzkiej złośliwości, wobec nienawiści pośród narodów, chorób oraz niebezpieczeństwa wojny. Gdzie miecz domo, domo, Damoklesa wisi nad nami. My chcemy temu wszystkiemu stawić czoła, jak święty Paweł, który mówi, zewsząd cierpienia znosimy, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy. Dlatego prosimy Cię, Maryjo, pomóż nam, byśmy kroczyli drogą naszego życia jako pielgrzymi nadziei. Byśmy mogli z Tobą radować się spełnieniem naszej nadziei w Królestwie naszego niebieskiego Ojca. Amen. W modlitwie różań... apelowej rozważamy tajemnicę różańcową nawiedzenia świętej Elżbiety przez Maryję. Polecamy wszystkie intencje wpisane w codzienną modlitwę apelową. Szczególnie modlimy się za cały Kościół święty papieża. Leona, wszystkich biskupów, kapłanów, osoby życia konsekrowanego. Polecamy obecnych wśród nas księży biskupów. Dziękujemy księdzu biskupowi Tomasz Józefowi za poprowadzenie modlitwy apelowej. Polecamy wszystkich wiernych, którzy są zgromadzeni na tej modlitwie, szczególnie pielgrzymów z Węgier w ramach pielgrzymki narodowej pociągiem pielgrzymkowym Czarnej Madonny. Polecamy Intencje wpisane do księgi, modlitwy apelowej. Polecamy naszą ojczyznę. Tych, którzy prosili nas o modlitwę, potrzebują tej modlitwy. Tych, którzy dziś pielgrzymowali na Jasną Górę, szczególnie emerytów Solidarności z wrześni, księży ojców jubilatów z naszego paulińskiego zakonu z okazji 30-lecia kapłaństwa. Polecamy. Związek więźniów politycznych okresu Stalinowskiego, Oddział Wielkopolska, którzy dziś też modli się na jasnej górze i wszystkich pielgrzymów z kraju i zagranicy. Oki, te sceny z Erzy, bydat, latogatwan, hordostal, tizetet, foggjuk, felajalani, mińdazokért, a sandékokért, améjket idehostak, ami zarándoklatunkért is, és sokan mások vannak itt, ő értők, ímátkozunk az ő sandékokért. az Apel könyvbe beírt szándékokért. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg végteinket, míg éppen mi is megbocsájtunk az államunk végtezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a Gonosztól. Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Áldott Mária, szent anya, életünk, most is Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Az anyagi nőri Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk ölejjel, amen. El. Üdvözlét Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Azt mondjuk, hogy szűz Mária, Isten lesz, Szent Anya, imádkozzál életünk különösebbé, most és halálunkról járjának meg. Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldottat a méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, nyilvánkozzál érettünk bűnösekért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van Te veled, áldott vagy Te az asszonyok között, és áldott a Te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözl Mária, kegyelem máltájás, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek, gyümölcse Jézus. Az Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján, Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van Te veled, áldott vagy Te az asszonyok között, és áldotta Te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján, Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Az vagyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk gyümölcsökért, most és halálunk óráján. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz szín Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösekért, most és találunk korájánál meg. Üdvözz Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pod Twoją obronę, Modola, Futung. Rodzicielko, naszymi prośbami racznie gardzić w potrzebach naszych ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z synem swoim nas pojednaj, Synowi Swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Księżybiskupów prosimy o błogosławieństwo. Jako przewodniczący Komisji Maryjnej Konferencji Episkopatu Polski pragnę bardzo serdecznie podziękować współbraciom w biskupstwie, kapłanom i pielgrzymom z Węgier za ich wierną pielgrzymą drogę tutaj na Jasną Górę. A jednocześnie chcę podkreślić, że miłość ojczyzny wypływa z czwartego przykazania Bożego i ze źródła kościoła katolickiego. Az, a lengyel püspöki konferencia nevében is köszönjük a közös imádságot a Püspökkal és a, az atyákkal, a Magyarországról ide zarándokló testvérekkel. Dominus vobiscum, et cum spiritus tuo, spiritu, sit nomen Domini benedictum, exsultus quae in saeculum, adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit celum et, et terra, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Et Filius et Spiritus Sanctus Amen El yöktünk o fiyine seyre minden mert itt vár ránk anya, ki is jó anyánk. Már az arcod megsebeztük, szemed mégis ránk tekint, s így te hozzád, bizalommal jöhetünk. Madonna, Fekete Mária, fogd meg jól a kezünket. Otthon a fekete Mária, véthozánk is leházunk, elítvózkodva, otthon volt és szívünknek örömét. Védj meg minket minden rossztól, s ezt ki a békét. Fogadj minket oltalmadba, szívünk néked átadjuk, és örömmel énekel. A fekete Mária, fogd meg jól a kezünket. A fekete Mária, sokszor felajánlta magát anyánk te Eszközölt ki mi nekünk is, szent fiadnak kegyelmét. Érve kérünk anyánk téged, fordítsd felénk szemedet és hallgassd meg hozzád esdő népedet. Adonna fekete Mária, lakd meg jól a kezünket. Adonna fekete Mária,